Sziasztok! Első lépésként szeretném nektek bemutatni a weboldalunkat és az ehhez kapcsolódó regisztrációt, valamint a későbbi videók során a rendszernek a funkcionalitását és használhatóságát és különböző elemeiknek a bemutatását. A regisztrációra több lehetőségünk is van. Az egyik a jobb felső sarokban található egy kis emberkés ikon, és ott a belépést és a regisztrációt el lehet végezni, valamint az oldal alján szintén található egy belépés és regisztrációs funkció. Rákattintva a regisztrációra megadjuk az előfizető nevét, az előfizető képviselőinek a nevét, e-mail cím, telefonszám, jelszó, a székhelyhez kapcsolódó adatokat, ügyvédek esetén kasszámot, és ingatlan közvetítő esetén pedig nyilvántartási számot. Az előfizetés típusánál kiválasztjuk azt, ami számunkra megfelelő, és az, hogy ügyvéd, könyvelő, cég, HRS vagy ingatlan közvetítői modult választunk, azt fönt a kinek ajánljuk funkcióban egyből meg is tudjuk nézni, hogy milyen iratminták állnak rendelkezésünkre. Végezzünk el akkor egy regisztrációt. Ügyvéd esetén érdemes megadni a kasszámot, hiszen a dokumentumra ezeket a számokat fogja felvinni. És rákattintunk a regisztrációs gombra, ekkor a regisztráció megtörtént. Ezt a rendszerünkben jóvá kell hagyni, és utána kezdődhet meg a munka.